Ön jegyzőként azért van itt ezen a weboldalon, mert érdekli a közzétételi feladatok ellátása. Én Balatoni Péter vagyok, a Dokumentumtár alapítója, és az elkövetkezendő rövid időben tájékoztatni szeretném arról, hogy milyen módon lehet a közzétételi feladatokat ellátni, milyen módon lehet megfelelni az információs önrendelkezési jogról és az információs szabadságról szóló jogszabálynak. Nagyon fontos azt látni, hogy ezt önerőből is meg tudja tenni a hivatal, azaz különböző lépéseken keresztül teljesíteni lehet a közzétételi feladatokat. Mutatom, hogy milyen részfeladatok teljesítése szükséges ehhez. Egyrészt nagyon fontos a regisztráció. A regisztráció annyit jelent, hogy a közadat.hu-n regisztrálni kell a közfeladatellátó szervet. A regisztrációnak van egy folyamata, de ahogy ez lezárul, onnan lehet kezdeni a következő lépést, azaz metaadatszervert üzemeltetni kell. Ez két módon lehetséges, egyrészt ehhez a közadat is nyújt segítséget, másrészt saját technikai feltételek biztosításával is lehet ilyen metaadatszervert üzemeltetni. A harmadik lépés a közzétételi lista elkészítése. Ez gyakorlatilag egy olyan feladat, amit hivatalon belül kell megcsinálni, ez nem technikai feladat, itt végig kell menni a közzétételi lista elemein, egységein, és ezeket a hivatalban össze kell állítani. Össze kell állítani az elérhetőségi adatokat, a szervezeti struktúrát és sok mást, amit a jogszabály előír. Ezután következik ezek feltöltése és a közzétételi lista publikálása a weboldalon. Nagyon fontos, hogy a közzétételi listának nem csak a közadat.hu-n kell fent lennie metaadataival, hanem nagyon fontos, hogy a weboldalról is elérhető legyen, az önkormányzat weboldaláról. Az utolsó feladat pedig a folyamatos archiválás. Tehát a jogszabály rendelkezik arról, hogy mely közzétételi egységeket milyen hosszú ideig kell archiválni, azaz ha módosultak, az előző állapotot is meg kell mutatni. Ezzel az 5 feladattal, ha végeztünk, akkor gyakorlatilag teljesült a közzétételi feladat ellátása, azaz az önkormányzat elérhetőségi adatai és közzétételi listája elérhető a közadat.hu-n és elérhető a weboldalon is. Tehát, amennyiben saját erőből kívánják ezeket teljesíteni, akkor kell regisztrálni, kell metaadatszervert üzemeltetni, el kell készíteni a közzétételi listát, ezt publikálni kell, majd figyelni kell ennek folyamatos archiválására. Amennyiben azonban a Dokumentumtáron keresztül szeretnék ezt végezni, úgy mi megcsináljuk önök helyett a regisztrációt, OAI metaadatszervert üzemeltetünk, a publikáláshoz adunk támogatást és automatikusan végezzük az archiválási feladatokat, így gyakorlatilag a hivatalon belül egy feladat marad, ez pedig a közzétételi lista elkészítése. Ezen kívül azonban minden más feladatot mi végzünk el önök helyett. Amennyiben igénybe szeretné venni ezt a támogatást, úgy töltse ki az űrlapot, és utána kapcsolatba lépünk onnan. Egyébként, ha önerőből szeretnék ezt megcsinálni, akkor is állok rendelkezésére a balatoni.peter@dokumentumtar.hu címen.